emelni. Ez a rövid ujjú láncig olyan 17 kg környékén van, viszont volt ellenfele, akár a szúrás megnyithatta a láncszömeket, ha nem volt szögecser, és be tudott hatolni a szúrás. Erre volt is egy speciális lovas eszköz, a hegyes tör, amit sajnos nem tudunk bemutatni, de rajta vagyunk, hogy bemutassuk. A huszárok még viseltek lemezbérteket is a láncink fölött, ennek szintén védett a vágások ellen, most lett lecsiszolva, most nem vagdosom össze, mert megy a múzeumanyagban, még szúrás ellen is védett, és ahogy beszéltem, 50 méteren kívül akár még golyót is megfoghatott, de 50 méteren belül a golyó viszont átkötte ezt a lemezbért. Onnan gyalogos fokos, hosszú nyéllel rendelkezik, nevét a fokáról, kalapácsszerű végződéséről kapta, és van neki egy másik fele is, és hát ez balta végződésű, ez a szimmetrikus, és van egy szakállas verzió, illetve vannak olyanok, amik csákány végződésűek, ilyen tüskéket képeztek acélból, mint egy vadállatnak a karma, és úgy is lehetett használni. Az ilyen csákányfokosok az ilyen merev vérteket is egészen lazán megnyitották, ezt a fokossal megakaszthatta a másik harcosnak a fokosát, beúszhatta a háta mögé, és utána egy ilyen köréves mozdulattal jó orba vagy hókon kínálhatta. Jó, hát helyre roppantjuk a derekát neki. Illetve még egy ilyen nagyon gyors mozdulattal, ezt most lassítva mutatjuk meg, megüthetem az ujját, és utána visszaránthatom. Hamarabb eldobtad, kieshet a kezéből a fegyver, akinek a fegyver kiesik a kezéből, az úgy jár. Hát lehet látni, hogy ennek a fokosnak még a nyele vagy markolata, nyele a szerszámoknak van, markolata a fegyvereknek, enyhén íves. Meg tudjuk mutatni. De elmondom, hogy miért. Péter, megmondj. Én mutatom, te mondod. Ez a kapitány úr fokosa. Hát ő inkább mint hogy hadakozzon, pihen. De nem baj ez. És ráfeküdt, és azért ilyen gerbe. Azért érdemes átgondolni, olcsó fegyver, ugye könnyen előállítható, minden háztartásban jelen volt. Lehetett vele diót, magyarót törni, illetve pászmosodattak vele, támadó állatokat el lehetett vele űzni. És meg a kocsmában lehetett vele játszani, a csable-ali játék. Így van, miért a híres csable-ali játék, amiből kicsit csable-csapli lesz. És ez be is mutatja Péter, hogy milyen pusztító ereje most a szabjának. Ja, nekem is van még számom. Nekem is van még, igen. Nekem is van még. Én azt hozom közben. Konferált, hogy mit csinál. Próbálom eltalálni az üveget. Hoppá. Állíts föl most, légy szíves. És akkor bemutatunk még egy ilyen üvegpusztítást, ugye a fokosod. A fokosommal próbáljuk meg, hogy átüti-e? Akkor kipróbáljuk, ezt még nem próbáltuk, úgy volt, hogy papírdobozon fogjuk kipróbálni, de megnézzük, hogy a csákányfokos mit csinál. Csak én vetkőzök közben egy kicsit. Meglátjuk, hogy csak szemüveges vagyok és nagyon rosszul látok, így nem biztos, hogy át fogom én is találni. Hát, úgy a közelebbről megmutatjuk, hogy szétszakította. Kipróbáltuk egyébként vastag pajzsokon ezt a csákányfokos, mint a csuklóm olyan vastag fát átszakított könnyedén. veszélyes a fegyver. Péter, buzogány, melyiket akarod a buzogány jelen? Hát akkor a síósat, a síóst akarod, hadd röcsögjön. Igaz is meghal. Arra menjen a víz, vagy inkább arra? Hát remélem nem a sámlit találom el, mert akkor nekem kell, hogy kipercálom. Neki kell megjavítani ilyet. Hát igen. Nehogy azt higgyék, hogy csak ilyen nagy felületeket tudjuk eltalálni. Ez mondjuk egy jó hosszú nyakú embernek a nyaka, akár lehet. Hopp, ez csak a kufak volt. De levágtad szépen a kufakot. Le van vágva. Le lett. Hát a második már nem volt akkor ellenállása, de... Nézzük meg az a kufaknak a levágását, ne rompold el. Ja, kellett a húzáshoz. 16-17. században ezek a szabják körülbelül 900 g és 1000 g környékén mozogtak. Később a 19.-20. században lekönnyültek ilyen 600 g környékén. Fordított felszállásba állunk, összecsapunk. Elkapom a csuklóját, megpróbálom leszorítani, de ő kifordul ebből és át tudja vágni az ő oldalát. rákasomat vagy oldalamat. Meg szoktuk minden gyorsan mutatni,
megpróbáljuk úgy megmutatni, mert Péterben nincs a láncink, hogy a vágást megpróbálom a teste mellett elvágni, mert viszonylag kicsit sorjás a pengém, és nem szeretném a rúláját kiszakítani. Ő meggyógyul. Igen, a saját kezemet vágtam meg. Igen? Igen. Jó van. Még egyszer mutatom. Gyakorlatilag lépek tovább, és keresem a következő ellenfelemet. Péter kicsit alacsonyabb, mint Heles Vitéz. Igen, ott röhög a sarokban, nem látják. Hol van ez a vitéz? Már jöjjön meg. A famadő. Gyere, mutasd meg El van magad! bújva. És azért is Gyere, mutasd meg magad! mert disznó. Nem mutatod meg magad. Egy lövés kakálás puskával, a helyes magatartás lövés közben az, hogy az álhangot nem adjuk ki, a nyitott száj, és nem viccelünk, volt olyan csoport, aki nem hitt el, de higgyék el, inkább nem a fület dugjuk be, hanem kinyitjuk a szájt, ez a légnyomás kiegyenlítés, ami az szükséges. Nyári jó esés! Mehet a meló. Lássa a nép, hogy a szigetvári vitézek hogyan dolgoznak. Egyed József hadnagy és Knotik Péter szabad hajdú. Amikor éppen ráérnek, akkor vagy éppen unatkoznak, mit csinálnak a várvédők? Elfoglalják magukat. De most várjál videótól, akkor majd... Üzdvág, nem apád! Péter, mit csinálsz itten? Hát a svédfogas fűrésszel próbálom ezt a jó nagy bontabokrot, sikerült is kidönteni, szép ruhában, mert mindennek megadjuk a kellő tiszteletet. Jó szőlőmunkások vagyunk. Gyakorlatilag történelmi rekonstrukciót láthatunk. Helyesebben történelmi interpretáció zajlik a Szigetvári várban. Szigetvári vitézek életképe, szánc, takarítás folyik éppen. Látszik, hogy kapa azért nem áll jól vitéz kezében. Dolgos népünk győzni fog. Győzni fog. Sörbe, görbe tör.